Miben látod a csapatunk erejét, hogy a Steaua Bukarest elleni szoros végjátékot is meg tudtuk nyerni? Így van, ott kén is egy kihelyezett mérkőzést játszottunk, amit végül sikerült egy ponttal abszolválnunk. De mondhatjuk, hogy az a mérkőzés is egy hasonló forgatókönyvre épült, mint az itthoni, hisz ott is sikerült ellépnünk 10-15 ponttal, aztán az utolsó 10 percre ismét teljesen összeestünk fejbe. Ez nem tudom, hogy minek is köszönhető, de ezen az elkövetkező időben biztosan változtatnunk kell. Szerintem azért sikerült ott kinyernünk, mert végig együtt volt a csapat, és tényleg tudtunk egymásért küzdeni. Mit gondolsz, mit lehet ebből átmenteni a Kaposvár ellen szintén idegenbeli meccsre? Azt gondolom, mint át kell menteni az, az agresszivitás és a koncentráció, ezt a kettőt mindenképpen. Viszont tudjuk, hogy Kaposváron elképesztően nehéz nyerni, ezt megtapasztaltuk az elmúlt 2-3 esztendőben, hiszen talán legutóbb a középszakaszban tudtunk nyerni, és tavaly is úgy érkeztünk Kaposvárra, hogy egy Eurocup meccs után, és sajnos megfáztunk egy 20 ponttal, ezen most mindenképp szeretnénk változtatni.